Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, tehát ezt muszáj volt felvenni, baszki, $10,000 van bent egy sráctól. És csatlakozott is rá még egy, úristen. 3 darab statrakos Factory New Hover, nem rossz. Ja, bocs, hogy így laggol, de az oldallal van valami, nem velem. Nagyon laggol, kár érte pedig. Mutasd már, hogy ki nyert. Mindjárt ki is derül amúgy, egészen durva, hogy mik vannak. És nyert a T. Hát öcsém. Grat. Ez szép volt. $20,000 azért még magyar forintban is rengeteg. Várjál csak. Gyorsan ki lehet számolni. Vág az eszem, baszod. $6 millió, gyerekek. Nem rossz. Közben fölnézünk Cségó Festre is. Megnézzük, hogy ott is mi újság van. Hát, ha vannak ilyen nagyobb betek. What the fuck? Nem tudom amúgy, hogy most mi van. Oké. Okay. Na várjál, megpróbáljuk újra. Hát, ha jó lesz. Hogyha akartok, hogy oldalakat nézzünk, esetleg teszteljünk, vagy kipróbáljunk, akkor írjátok meg nyugodtan YouTube-ba kommentbe, és akkor felmegyünk arra is. Bármikor. Meg ne felejtsétek el, hogy még mindig fent áll a nyeremény, az AK Redline. Kísértem Facebook csoportba. Vagy 13-án sorsolom, vagy 100 nézőn, vagy 100 feliratkozónál. Szóval, ja, megéri. Bár mondjuk kinek mi. Ez ilyen. Na nézzük, lesz egy nagyobb tét, ezt megnézzük. Ezt az Ebet, ezt láttam már sokszor. Viszonylag jó játékos itt a festem. Lófasz, gyerekek, lófasz. Hát az előző szerintem az semmi se veri. Na nézzük, ki nyer. Az szép. Oké, GG. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Hogyha tetszett, akkor nyomjál rá feltétlenül egy lájkot. Iratkozz fel, hogyha benne szeretnél lenni a nyereményjátékban, és írj egy kommentet bármelyik videó alá. Köszi, hello!